Heidi Aquablocker. MS polimer szigetelések. Effektív megoldások minden nedvesedésre és vizesedésre. A szigetelő és tömítő anyagok új generációja. A tetőfelületeken számos egyéb problémás hely van, mint például kémények, szellőzők, áttörések, vápák, felülvilágítók tömítetlenségei. Az Aquablocker likvid vízszintes felületen is könnyen teríthető. A likvid anyagot a felületre öntve egy nyeles lehúzólappal lehet könnyen, egyenletesen szétteríteni. Fontos, hogy a szigetelés felület folytonos legyen, a tökéletes védelemhez 2 rétegben szükséges felhordani. A sérült, tömítetlen csomópont az Aquablocker szigetelő tömítő masszával bevonva plusz-minusz 5 mm-ig résáthidaló képességű és gyorsan szilárdul. Kiszáradás után tökéletesen vízzáró, UV-álló és rendkívül magas flexibilitású. A Heidi Aquablocker univerzális megoldást nyújt hibás, sérült felületeken, csomópontokon. Régi hullámpala, hullámlemez fedéseknél gyakori probléma a kitöredezett, átrepett felületek tömítetlensége. Az Aquablocker szigetelő massza ilyen esetben is megfelelő megoldást biztosít. A sérült felület átfedésével a repett, kitört fedés egyszerűen javítható és tömítetté válik. Az Aquablocker tökéletesen vízzáróvá teszi, és akár nedves felületre is felhordható. Egy csöpögő, tömítetlen eres csatornára is megoldás a Heidi Aquablocker. Heidi Aquablocker az intelligens megoldás a biztonságos és tartós nedvesség elleni védelemre. Teraszokon és erkélyeken is megfelelő megoldás az Aquablocker, mint kiváló víz, illetve pározáró szigetelés a burkolatok alatt, melyre flexibilis ragasztóval lapburkolat, kőburkolat közvetlenül fektethető. Mentes az oldószerektől, bitumentől, szilikontól és külső, valamint belső térben is használható. Fürdőkben, zuhanyzóknál, kádak mögött, illetve valamennyi szaniter helyiségben a burkolatok alatt. Belső terekben is célszerű az Aquablockert 2 rétegben felhordani. Függőleges felületeken a friss Aquablocker bevonatot célszerű, éles szemcséjű homokkal megszórni. Ezzel a csemperagasztó és ezáltal a burkolat jó tapadása biztosítható. Tökéletesen víztömör szaniter helyiségek készíthetők. Az Aquablocker, mint vízzáró felületi szigetelés, új építmények, műtárgyak, falak szigetelésénél is alkalmazható. A körülményes bitumenes szigetelés helyett egyszerűen hengerrel felhordható 2 rétegben külső falak szigeteléseként. Egy hagyományos bitumenes szigetelés több rétegből áll. Nedves felületre nem vihető fel, alapozást igényel. Csomópontjainak kialakítása körülményes, az összetevői olajszármazékú környezetterhelő anyagok. A Heidi Aquablocker alapozás nélkül bármely, akár nedves felületre is felhordható. Nincsenek körülményes csatlakozások, átfedések, az anyag környezetkímélő, bitumen, PVC és oldószermentes. Heidi Aquablocker az intelligens megoldás a biztonságos és tartós nedvesség elleni védelemre.